Szervusztok! Sokan kérdeztétek tőlem, hogy kezdtem el írni, gondoltam, egy pár mondat erejéig beszámolok erről. Ez már elég régen történt. Budapesten volt egy nagy baleset, egy kisgyereket elütött egy teherautó, és a szüleim mind a ketten tönkrementek. Egyszerre temették el a 3 embert, és akkor én úgy gondoltam, erről írok valamit, de hogy miért, fogalmam nincs. Ennek az írásomnak a címe 3 koporsó. Azt gondolom, hogy én hiszek a sorsszerűségben, tehát én úgy gondolom, hogy valaki akkor vezette a kezemet, vagy a gondolataimat, mert felnőtt voltam, nem is fiatal felnőtt, hanem középkorú, tehát ez egy ilyen ad hoc dolog, biztos, hogy valaki biztatott engem a háttérből. És azután többet írtam, több novellát, akkor még azt sem tudtam, hogy ez novella, hogy mi lesz ebből, de olyan dolgok történtek körülöttem, amit én érdekesnek találtam, és leírtam. És aztán egy ismerősöm azt mondta, hogy hát ebből lehetne egy könyvet, össze lehetne rendezni. A célom az volt, hogy olyan írásokat adjak az olvasóknak, ami pihenteti őket, kikapcsolja, nem magas szintű rettenetesen, amit el lehet olvasni a villamosba, a buszon, a fürdőkádban. Tehát, de azért ne legyen teljesen gagyi se, ez volt a célom. Egyébként mai napig is ez a célom. Én nem fogok Eszterházy magasságokba röpködni, ehhez nincs is tehetségem, de talán ahhoz, hogy érdekes dolgokat viszonylag egy jó szinten leírjak, ahhoz van. És akkor most rátérek arra, hogy mit írok most. Ugyan nem ezt akartam nektek mondani, de végül is most ez lesz belőle. Egy krimit kezdtem el írni, hát megmondom őszintén, krimit írni rettenetesen nehéz. Pláne nagy regényt, és az lesz. És én minden írásomnak megcsinálom a szerkezetét, ennek is megvan, de nem áll össze. Századjára formálom, alakítom. Van egy határidő, magam által szabtam meg, mindenki azt mondja a környezetemben, és mi van, ha nem leszel kész akkorra? Hát kész kell lennem. Szóval ez egy ilyen belső ösztönzés, hogy muszáj. Szívesen csinálom amúgy. Ebben a könyvben már több gyilkos van, több áldozat, lehet, hogy a végén kevesebben lesznek, el fog válni, de a hetem arra megy el, hogy a szerkezetet újraírjam, nagy munka. Aki krimiírásra adja a fejét, hát jól gondolja meg. Tapasztalatból mondom, nagyon-nagyon nehéz. El is köszönök tőletek, legközelebb majd valami másról beszélek, de szeretek nektek beszélni. Sziasztok!